Szeretettel köszöntök minden kedves vendégünket. Az idén is összejöttünk, hogy megünnepeljük azokat, akik a legfontosabbak számunkra. Szüleinket, nagyszüleinket, dédszüleinket. Ez a nap nagyon fontos, hiszen megemlékezni azokról, illetve ünnepelni azokat az embereket, akik minket felneveltek, és szeretetben öleltek és gondoskodtak rólunk, ez nagyon fontos, de nem csak a mai napon, remélem, hogy mindannyiunk számára fontos ez a hétköznapokban is. A mai nap készültünk egy kis, illetve készültek az óvodások, az iskolások, illetve az énekkar is egy kis műsorral, hogy méltó módon ünnepelhessük meg ezt a mai napot, hiszen az időseknek októberben van a világnapja, tehát amikor nem csak nálunk, hanem mindenhol máshol megünneplik az időskorú embereket, szépkorúakat. Remélem, hogy a mai napon jól fogják érezni magukat, örömmel fogadják az óvodások, az iskolások és az énekkar műsorát, és még mielőtt jönnének a színpadra, a polgármester asszony is szeretne szólni az időskorúakhoz. Tisztelettel és szeretettel köszöntöm kedves vendégeinket a mai ünnepségünkön. Nekem jutott az a megtisztelő feladat, hogy a mai napon, a nyugdíjasok napján köszönthetem önöket. Már hagyományá vált, hogy évente egy alkalommal összejövünk azért, hogy kifejezzük hálánkat, tiszteletünket, megbecsülésünket és szeretetünket azok iránt, akik hosszú munkában eltöltött évek után köztünk töltik megérdemelt nyugdíjas éveiket. E gondolatokkal kívánok önöknek nagyon jó egészséget, hosszú boldog életet. Kívánom, hogy érezzék környezetük figyelmét, családjuk szeretetét. Kérem, fogadják következő műsorunkat olyan szeretettel, mint ahogy ennek bemutatására mi is készültünk. És akkor most a óvodások, az iskolások és az énekar következik. Köszönjük előre is a gyerekek felkészítését az óvónőknek, óvodai dolgozóknak, Ági tanárnéninek, az énekkarnak is a kis műsorukat, és mindenkinek, aki a mai napon segített nekünk. Kedvesnagy papát, egész életetekben. Kedvesnagy papát, egész életetekben. Annyi. Énekeljük el, hogy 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 énekeljük el
Nagyon ügyesek voltatok. Hadd olyan menetekbe. Jó, kezdve.
vagyis a vallásunk annak körközepe felé van, nem elfelejtve. Köszönjük el a nénikkel a Hiderszét, és a barmossal kezdünk itt szépen lenni, jó? Hiderszét, Hiderszét, szágen áll le kinte, prószekinte, lájne kinte, vinke kinte, tünne kinte, kinte szám. Hiderszét, szágen áll le kinte, Hiderszét, Hiderszét, szágen áll le A nagymamánál jó, csak ott jó igazán. A nagymamának sok keze van, de ez igazán a nagymamának. Egyik kezével főz, a másikkal mosogat, a harmadikkal fejemen egy dudort borogat. A nagymamánál jó, mert ott van nagypapa, aki a mezőről tücsök szavú estét hoz haza. Ültünk egymás mellett, s te rám néztél. Meséltél, egyre csak meséltél. Akkor én megkérdeztem, mire vágytam. Nagypapa azt mondta, csak kitaláltam. Nagyapa, a meséid olyan szépek. Mesélj nekem sokáig, még arra kérlek. És mondd, nagyapa, igazak a történetek? Kislányom, csak kitaláltam mindegyiket. Kitaláltad? De miért? Miért nem mesélsz nekem igazat vagy valóságot? Nagypapa mondta, mert a valóság kegyetlen. Csak kitaláltam a meséket, hogy neked olyan jó legyen. Ha arcodat nevetni látom, az jó nekem. Csak kitaláltam és meséltem. Szép perceket így szereztem. Ne haragudj, kicsi lányom, de az élet már nem álom. Nem haragszom, papi, dehogy. Csak csodálkozom rajta. De már értem, miért volt szép a csipke rózsika. Az életemben a meséid fognak erőt adni. Hogyan tudnék hát jó nagyapó én rád haragudni? Majd teljesíteni próbálok, hogy szégyent ne vaj velem. Papi mondja dühösen, hogy jaj, drága gyermekem! Az életemet és sorsomat nem látom előre én, s csak remélem, nem leszek majd egyedül a föltekén. S csak remélem, igaz lesz, mit egyszer mondott az anyám, hogy büszke leszel ér rám, drága nagyapám. Jó? Így jó ez a magas? Igen. Jó. Látod így? Biztos?
Kormányos Sándor, nagyapám a bort szerette. Nagyapám a bort szerette, s nem volt ricska alkalom, hogy ebéd közben hasas üveg díszelgett az asztalon. Emlékszem rá, zöld üveg volt, fehér csatos, cifrajószág. De folyton üres, töltögetni igen-igen sűrűn hordták. Nagyanyám a pince kulcsot eldugdosta, rejtegette, de mintjába, mert az öreg előbb-utóbb megkereste. Így hát olykor előfordult, hogy délután már nóta szó zengett végig az akácosom, ha beborozott nagyapó. Hasadt a dal, dülöngélve, notázgatott a jó öreg, arról hüllám a szíve titkát, nem mutatja el senkinek. Nagyapám a bort szerette, hát sűrűn volt rá alkalom, hogy ebéd után horkolása visszhangzott az udvaron. Idősek napjára. Elmúlt egy újabb esztendő. Történt jó is, rossz is, elegendő. Idősebbek lettünk egy évvel, őszhajszálunk gerapodott szépen. Gondoljunk az idősekre, kik előttünk járnak sok-sok évvel. Gyengülnek és felejtenek, éppen ezért óvjuk, védjük őket. Tiszteljük a sok-sok munkát, törődést és fáradozást, tisztelettel, hálatelten, köszönjük meg, mit értünk tettek. Szépkorúak, örök fiatalok, legyen ma egy víg napotok, felejtsétek a búd bánatot, legyen még tengernyi boldog órátok. Az idősek tisztelete. Amíg fiatal vagy, sosem gondolsz arra, hogy eljön az ősz is, s elszállnak a darvak. Amíg fiatal vagy, nincsen sosem gondod, nem érdekel semmi, csak a saját dolgod. Pedig gondolnod kell azon sok emberre, akik annyit tettek, s jártak a kedvedbe. Legalább e napon jussanak eszedbe, legyél nekik hálás, s ne legyen feledve. Szüleid, akik az életedet adták, nagymamák, nagypapák, ne legyenek árvák. Tanítóid, kiktől csak a jót tanultad, gondolj szeretettel, tiszteleted rólad. Törődj és szeress, mindenki azt mondja, hogy amennyit most adsz, annyit kapsz majd vissza. Nagyon sok szeretettel köszöntöm Kirva Mária Halom. Nagyon sokat megélt lakóit, és egy kicsit visszahozzuk azokat az éveket, amikor még németül és magyarul egyaránt szólt a nóta, éppen itt beszélgettünk a idősebb korosztállyal, hogy a fonóba, tolfosztás idején, kukoricamorzsolás idején elhangzott egy-két nóta, mindenféle hangszerkíséret nélkül, és csak úgy énekeltek magukba az emberek. Nagyon örülnének neki ma is az öregek, hogyha a boltba, vásárlás közben, mert ugye már itt tartunk, vagy az utcán sétálgatva, úgy, mint régen énekelnének a lányok. Hát most ezt a hangulatot próbáljuk meg egy kicsit visszaidézni. Én majdnem külön rajta, én majdnem külön
Yeah.
ittam én a Balaton vizéből. Ki dagadott a babám a szívéből, ha még egyszer a szívéből kitarad, ez a magas ég csillagos túl lesz akad. Ha felmegyek a tárnyék a tetejére, onnan nézel kis bacsik közepére, onnan nézel kinek vagyon szép lánya, kinek nyílik a rózsa az ablakába. Szépen úszik a vadkács a vízen, szépen legel a lóvam a léten, szépen szól a csengő a nyakába. Tiéd leszek én, babám, nem sokára. Pirosban a lány, mikor hozzád jártam, alvod előtt, de sokat megálltam. Kérdezd meg a muskát, mi virágot, hány szép éjszakát töltöttem el nálad. Pirosban a lány, mikor hozzád jártam, azt a legényt mindig nálad láttam, de én azért nem vetem szemedre, én a jó anyát juttassa eszedbe. De én azért nem vetem szemedre, én a jó anyát juttassa eszedbe. Sit down.